Na, hát, szevasztok! Ebben a mai videóban Brawl Stars-ozni fogok, és hát az a helyzet, hogy ugye eddig Clash Royale-es videókat töltöttem föl, ami nem hozott túl sok nézettséget. Nem azt mondom, hogy a Brawl Stars az fog, de kicsit kezdtem megunni már a Clash Royale-t, meg most Lumberlunak nem is a legjobb a meta. Úgyhogy mostanában szoktam Brawl Stars-ozni. Ugye én 2018-ban kezdtem a játékot, azóta rengeteg akkonton átment már a karrierem, de most volt egy 2 éves kihagyásom, ugyanis elvesztettem a régi akkontom. Igazából most kezdtem egy újat, most itt van, azt hiszem így lehet megnézni pár eredményem, és a mai videóban pedig Mortisszal szeretnék foglalkozni. Körülbelül harmadjára próbálom meg felvenni ezt a videót, úgyhogy nézzétek el. Remélem így jobb lesz, hogy most már van pofázmányom is. Na hát szó és oda fogom pusolni. Az a helyzet, hogy egy map az egy rakás szar, főleg Mortisnak. De igazából annyiban lesz jó, hogy vannak ezek a boost pedek, vagy nem is tudom mi a szarok ezek, és az a lényeg, hogy át menekülni. De jó, megint egy rakás mítik van. Kezem is izzadt közben, úgyhogy nagyon jó lesz. Mindegy, azt nem szeretném megkockáztatni, köszi. Épp eleget kaptam már ebből az új brawlerből. Rohadjon ketté. Itt mi megy, barát? Itt mi megy? Most a kit nem tudom hova lett. Légy színe báncs. Kösz. Közben beleakadok minden falba. Ezt mondom, tehát érvényesülni nem tudok. Itt egy normális láda, amit ki tudnék szedni, mondjuk nem a map szélén kéne futkároznom. Akkor meg jön ilyen másik faszopó. Nagyon szeretem. Ez a játék semmit nem változott 2018 óta, csak szarabb lett. Még eleinte jó volt, mikor voltak ládák. Jó, gyere, tímeljünk, azaz, tímeljünk össze 3-an. Erre vagyunk képesek, gratulálok. Jó van. Hát, persze, nyilván engem. Mekkora csicskákat. Ha, top 4. Bazd meg! Jó, mindegy, elszóltam magam. Csodás. 10 gem. Oh my god. Visszabaszom Rarity-re. Jaj. Ezt a skint, ezt a fokó skint nagyjából 6,5 éve próbálom megszerezni. És nagyjából 1-2 hónapja lett meg. És örülök neki nagyon. Csak gondoltam, bemutatom. Ez az akkontom úgy arról szól, hogy kb. Minden brawlerre van egy nem tudom, jó skinem. Tehát, ja. Az a lényeg, hogy ez egy ilyen csillesebb akont, és itt próbálok inkább brawlereket felvinni magasabb kupára. Régi Brawl Stars akontomon volt 42 000 kupám. 76 brawlerem volt, és az volt a lényeg, hogy ott igazából igazából senki nem volt 500 kupa alatt. Csak már a játék gondolom visszadobta őket. Jó. Hát lehet, hogy nem sokáig fogok ezen a mappon játszani, hanem átmegyek valami másra, mert tehát ennek nincs sok értelme, hogy rohangálok egész végig. Bushcamp! El is buktam a kupát.
Keci. Nem tudom, meddig tervezem ezt csinálni. Most már menni kéne egy jó gémet is, mert ez így elég gyászos lesz. Az a helyzet. Eddig semmit nem csináltam még kávé. Csak döglöttem lefele. Kedvencem, pusholjunk Mortist, és szét vagyok szopatva. Ma reggel sikerült 40 kupát pusholnom ezzel a fossal. És úgy tűnik, hogy kezdem elbukni. 800, mit tudom én mennyiről, vagy kerek 900-ról felvittem 940-re. Aztán azóta már csak... Persze, még misszeljem el az attackot is. Azóta már csak bukok egyébként. Még mindig 10 ember él? Rohadjatok már meg. Azért. Kezdjétek írtani egymást. Köszi. Cigán. Amúgy, ha szeretnétek még Brawl Stars-os videót, ahol nem feltétlen baszok el ennyi időt rohangálással, egy Mortisszal, egy olyan showdown mappon, szólóban, ahova egyáltalán nem is jó. Szóval, hogyha másféle videókat is szeretnétek, más brawlerrel, Brawl Stars-ról, az a lényeg, akkor azt jelezzétek, köszi. Ezt nem tudom, mit gondolt. Írjatok egy kommentet. Most megpróbálom nem letiltani a kommenteket. Eddig Clash-es videóimnál sikerült. Meg van kirakva egy short videóm is Fortnite-ról, de első nap megnéztétek 500-an, aztán azóta fülebottyát sem mozdítja az a videó. Szia! Bántani akarsz? Mi van? Mindenkinek Hypercharge-val rohadjatok meg. Jó, azt a kurva. Ez mi a geci? Hát, jó van. Fú, bazd meg. Nem tudom mennyiről kezdtem a videót, talán 920, valahol ott. Még egy game. Mit tudom én, vagy még 2. Aztán, ha szeretnétek Road to 1000 kupát, akkor ugye Mortisszal, akkor lehet csinálok egy második részt ebből, mert tehát ez a pálya ez nem, nagyon nem ennek a brawlernek való. Persze. Nézd meg, random bokorból rám jön egy Shelly. Imádom ezt a játékot. Még laggolok orva szájba, azt a kurva. Hány FPS-en van? 2? Fasz. Mi az a lag? Nincs FPS-em. Jó. Most már van. Szevasz. Mizu. Team. Barát. Azaz. Igen. Sigma Gem. Működik. Szevasz. Most megbaszom. Nem akartam semmi olyat. A kurva szád. Fú, bazd meg. Jól van, oké, akkor... utolsó game. Már jó lenne valami eredményt is mutatni, mert... ez eddig nem túl... kamatozós dolog. Csodás gémeket mentem eddig, maradjunk annyiban. Lehet visszatérek a Clash Royale-ra. Vagy lehet ezután Edgarozni fogok. Ugye, ahhoz ugyebár kell skill. Szia! Ezt akkor vittem el.
Köszi. Az mondta, hogy a klón. Jó, biztos, hogy klón. Ja. Ez milyen karakter egyáltalán? Mindegy, inkább nem is kérdérezem még. Nem vagyok rá kíváncsi, hogy ezt a ledurrancsa a fejem. Szevasz. Mi van? Mit akarsz? Nem, mi van? Na itt lőjél. Na itt lőjél. Top 5, gyerünk. Talán nem mínuszba jövök ki a videó végére. Ezt az én botos karaktert tiltsák már ki. Játékból. Azt a kurva anyád. Jó, meghaltam. De miért mindig engem? Miért mindig engem? Hogy rohagynátok meg, bazd meg. De mínuszba jövök ki, jól van? Na, srácok, akkor írjatok kommentet, hogyha szeretnétek még ebből a brutálisan jó játékból még videót. Szerintem én mára végeztem. Aztán legyen szép napotok!